Jó estét kívánok! Napjainkban egyre többen ismerik fel, hogy sok betegségnek a helytelen életmód és egészségtelen táplálkozás az okozója. Tudatos táplálékbevitellel azonban megőrizhetjük egészségünket, növelhetjük szellemi és fizikai teljesítményünket, védekezhetünk a betegségekkel szemben. A stevia a természetes édesítőszerek legjobbnak tartott változata, ugyanis természetes úton állítják elő, szabályozza szervezetünk vércukorszintjét, hajtásai édesebbek a méznél, mégsem hízlal. Az egyéb édesítőszerek körében tehát igazi konkurencia lehet, éppen ezért nálunk egyelőre még nem igen engedélyezett a termesztése. A stevia, avagy stevia természetes édesítő, egy dél-amerikai növény kivonata. A stevia rebaudiana az egy Dél-Amerikából származó gyógynövény, amelyik önmagában már édes ízű. Hát világszerte használják már a kivonatait édesítésre, italok vagy ételek édesítésére. Általában olyan természetes édesítővel szokták keverni a gyártók, amelyik ugyanúgy természetes, csak nem ennyire édes. Szóval kevésbé édes, mint a nátszukor. Mindig azzal szoktuk összehasonlítani, mert azt tudják az emberek azért a legjobban elképzelni. És ha ezt a kettőt úgy összekeverik, akkor így a stéviának az íze, vagy az utóíze egy kicsit kevésbé domináns. És jobban lehet összehasonlítani a cukor ízével. Az 1900-as évekig a stevia csak vadon nőtt, viszont a 20. század elején fokozatosan beindult a növény mezőgazdasági termesztése is, így a stevia egyre szélesebb körben vált elérhetővé. A steviát Szerbiában 2012 óta forgalmazzák, az Európai Unióból 2014-ben már engedélyezve lett, de hozzánk sajnos csak 2012-ben ért ide. Intenzív édes íze és alacsony kalóriaértéke mellett vérnyomás szabályozó és egyéb gyógyhatása is felmerült. Egészségügyi szempontból vannak pozitív hatásai, használják gyomorbántalmakra, nem tartalmaz kalóriát, a cukorbetegeknél, a 2-es típusú cukorbetegségnél mondjuk szabályozza az inzulin szintjét. A stevia nem okoz fogszúvasodást sem, így a gyermekek is bátran fogyaszthatják. Továbbá használata a várandós nők és a cukorbetegek számára is biztonságos. A stevia akár 300-szor édesebb, mint a cukor. Nem tartozik az olcsó termékek közé, viszont nagyon keveset kell használni belőle. A steviának több változata is van, a hazai piacon csepp, tabletta és por formájában található meg, valamint létezik steviával édesített zappehely is. Cseppeket azt leginkább az ilyen kezdő stevia fogyasztóknak szoktuk ajánlani, mert ez egy ilyen gyengített változat, ez desztillált vízben van keverve, 10% van benne. Így könnyebben, nagyon könnyen adagolható, mert így cseppeket lehet számolni, hogy attól függ, hogy ki mennyire édesen szereti. Ezen kívül más országokban kapható például stevia levéltea, valamint különféle steviával édesített ételek. Stevia tea is az igazából csak szárított stevia levél, amit már önmagában édes, ezt nem szokták édesíteni, vagy másik teával keverik, más tealevelekkel, és akkor úgy kapnak egy gyógyító teát, ami már magában édes. A stevia ára változó, attól is függ, hogy tiszta steviát vásárolunk-e, vagy olyat, amelyet más édesítőszerekkel kevernek. Sok kevert van, sokan nem nézik meg a deklarációt, hogy mi áll rajta. Például vannak steviák, ahol steviaként van hirdetve, de kb. 1% steviát tartalmaz. A többi az mind szintén szerintem növényi eredetű, mint eritritol, édesítőszer.
ami kevésbé édesebb, mint a cukor, és avval keverik. A sztíviát manapság már nem csak Dél-Amerikában termelik, a tapasztalatok azt mutatják, hogy ez a növény igen jól alkalmazkodik különböző éghajlatokhoz. Tavasztól késő őszig kiültetve vagy cserében napfényes helyen tartható. Télre viszont fagymentes meleg helyre kell vinni, illetve ha ez nem lehetséges, akkor le kell aratni. A sztévia természetes előállítása és különböző gyógyhatásai miatt egyre közkedveltebb a cukorpótlók és az édesítőszerek családjában.